azért hoztuk meg azokat a döntéseket, hogy azok a szektorok, akik extra profithoz jutnak a háború következtében, azok a rezsivédelmi alapot befizessenek. Azt nem azért hozták meg, mert több ezer milliárdos lyuk volt a költségvetésen, nem emiatt. Minden áron megvédjük a rezsicsökkentés eltörlésétől. A jelenlegi háborús energiaválságban ugyanis egész egyszerűen nem fér bele, hogy mindenkinek korlátlanul csökkentett legyen az áram és a gázára, ezért a rezsicsökkentett árat augusztus 1-től a lakossági átlagfogyasztás mértékéig biztosítjuk. Ebben a helyzetben ez nem tartható fönt, hogy mindenki korlátlanul fogyasszon és rezsicsökkentett áron kapja a gázt és a földgázt. Németh Szilárd rezsicsökkentésért felelős kormánybiztos még június 2-án is azt állította, hogy a kormány fenntartja a háztartási rezsicsökkentést. És az ehhez szükséges forrást a honvédelmi alap és a rezsivédelmi alap biztosítja. Két hét sem kellett hozzá, hogy a kormány feladja a csaknem egy évtizedre tartó Szent Gráját, és a lakosságot elviselhetetlenül sújtó, megszorító intézkedést hozzon. De vajon tényleg szükség volt erre az intézkedésre? A kormány döntésénél figyelmen kívül hagyta azt a tényt, hogy a paksi atomerőmű villamosenergia termelése a lakossági szükségletet 38%-kal meghaladja. Orbán Balázs politikai igazgató szerint a lakosságot azért kell bevonni a rezsicsökkentés korlátozásába, mert a paksi atomerőmű a teljes hazai ellátást nem tudja biztosítani, és a többi fogyasztói csoportra nem akarják a világpiaci árat ráterhelni. Azt nem lehet tudni, hogy milyen fogyasztói csoportokra gondolt, ugyanis júniusban a magyar vállalkozásokat és az önkormányzatokat kivették a rezsicsökkentés kedvezményezettjei közül, csak a mikrovállalkozásokat hagyták meg, akiknek az energia szükségletét a paksi atomerőmű fedezni tudja. A villamos energiát tehát nem lenne szükség bevonni a rezsicsökkentés korlátozásába. Ezt Orbán Viktor április 6-án tartott nemzetközi sajtótájékoztatóján is kijelentette, miszerint az áram árát nem kellene összevonni a földgáz árával, ezt javasolta az EU-s vezetők számára is, de úgy tűnik, hogy ezt a javaslatát nem sikerült keresztül vinnie, és továbbra is Brüsszel diktál a kormánynak. Az áram rezsicsökkentett áron bruttó 36 forintba kerül. Ebből az áfa összege 7 forint 60 fillér. A tényleges áramdíj júniusig nettó 12 forint. A rendszerhasználati díj, vagyis az energia eljuttatásának a díja nettó 16 forint 40 fillér volt. A két díjelem közül csak a tényleges áramdíj függ a piaci viszonyoktól, a rendszerhasználati díj az energiaelosztó cégek szállítási, üzemeltetési és mérési költségeire nyújt fedezetet. A részletszabályokból nem derül ki, hogy a kétszeres lakossági piaci árba a rendszerhasználati díjat is beszámolták-e, ugyanis attól, hogy nő az áramdíj, az energia eljuttatásának díja ugyanannyi marad. Hatósági árként 36 forint rezsicsökkentett ár van fixálva. Július 1-től ez jelentősen megváltozott. A rendszerhasználati díjat csaknem a felével, 23 forint 40 fillérre megemelték, a tényleges áramdíj pedig több mint a felével 5 forintra csökkent. Ennek az lett a következménye, hogy a lakosság által fizetett 5 forint tényleges áramdíj az átlagos beszerzési árnak 2021-ben ez 14 forint 93 fillér volt, mindössze a harmadát tette ki, ami jelentős veszteséget generált, és a rezsitámogatási rendszer hirtelen fenntarthatatlanná vált. De nézzük meg, hogy ki jár jól a rendszerhasználati díj megemelésével. Magyarországon az MVM Next állami cég szolgáltatja az áramot, a vezetékes hálózatokat az MVM, a német E.ON és a Mészáros Lőrinc érdekeltségében lévő Opus cégcsoport cégei működtetik. 2019-ben az Elmű az E.ON-hoz, az E.MASZ az MVM-hez került. Amíg az MVM Next vesztesége az áramdíjon nőtt, a nyereség a hálózat üzemeltetőinél maradt. Így a rendszerhasználati díj minél magasabb összegű megállapításával az MVM, az E.ON és Mészáros Lőrinc cégei gazdagodnak úgy, hogy már 2021-ben is összesen 32 milliárd forint adózott eredményt értek el. Ezekből az adatokból tökéletesen látszik, hogy a rendszerhasználati díj megemelése indokolatlan terhet ró a lakosságra.